Sziasztok! A mai napon Szabó Péter vendégei vagyunk, aki a Petrov Klímának a tulajdonosa. Ő alapvetően lakossági és ipari hűtőberendezések telepítésével foglalkoznak, és mindemellett nagyon szerencsésnek mondhatjuk magunkat, hiszen a Victory Klubot évről évre támogatják, szponzorálják, és ezáltal a mi versenyzésünket is. Úgyhogy nagyon szépen köszönjük, nagyon hálásak vagyunk érte. Alapvetően ebben a felkészülésben azt gondolom, hogy nagyon nem csináltam másképp semmit, mint esetleg a tavaszi felkészülésben, vagy az előző évben, hiszen úgy gondolom, hogy az edzéstervet minden alkalommal betartom, és tényleg szigorúan, fegyelmezetten követem. Nyilván az edzéstervünk az folyamatosan változik, fejlődik, hozzánk igazodik. Azt gondolom, hogy az igazi változás egyrészt az én mentális oldalam változását okozhatta az eredményben, illetve szerintem az is nagy változást okozhatott, hogy az elmúlt 3 év munkája, és azok a területek, amiket ebben a 3 évben fejlesztettünk, például a maximális erő, az erőálló képesség, az alapálló képességem, illetve a taktikai és technikai csiszolások, most értek el arra a pontra, hogy teljesen összeálltak, és nagyon örülök, hogy ez egy ilyen teljesítményben és eredményben jöhetett ki. Belgiumi Európa-bajnokságot megelőzte egy súlycsoport nélküli Open Európa-bajnokság, ahol az első körben Ivanka Popovával küzdöttem 7 percen keresztül, és egyébként azt gondolom, hogy ez inkább pozitív hatással volt az én belga versenyre való felkészülésemre, mint negatív, hiszen végig úgy éreztem, hogy a teljesítményem az nagyon-nagyon jó volt, és ott azon a napon a maximumomat ki tudtam hozni, úgyhogy igazából ezt én teljesen pozitívnak éltem meg, és inkább egy még nagyobb eredmény utáni vágyat hagyott bennem, amit szerencsére tudtam kamatoztatni most ezen a belgiumi versenyen. Nos, azt hiszem, nem árulok el azzal a nagy újdonságot, hogy egy felkészülésben mindig vannak különböző akadályok, nehézségek, nem csak nekem, hanem mindenki másnak is. Nyilván az egy nagy nehézség, hogy az életem több területét kell úgy összeegyeztetni, hogy minden területen tudjak teljesíteni, az iskolában is, a munkában is, és nyilván az edzésben is. Azt gondolom, hogy ez nagyon jól sikerült és nagyon optimálisan sikerült. Szerencsére sérülésmentesen megúsztam ezt a felkészülést. Az egyetlen plusz nehézség még az volt, hogy én a verseny előtt egy héttel lebetegedtem. Így sajnos az utolsó 1-1,5 hétben azt az edzésmunkát nem tudtam elvégezni, amit szerettem volna, de azt gondolom, hogy mentálisan ehhez is jól álltam hozzá, és így inkább úgy át tudtam fordítani, át tudtam keretezni a gondolkodásomat arra, hogy ez az időszak akkor most a pihenésről szól, és ez az elsődleges, és szerencsére a versenyen ennek nem is maradt nyoma, hogy betegeskedtem előző héten. Gondolom, hogy az utóbbi időszakban mentális oldalról is sokat fejlődtem. Ez már éreztem, hogy így a felkészülésben és az edzésmunkámban is megmutatkozott, hiszen az edzésnapokon is, ami nagyjából minden nap volt, mindig úgy álltam hozzá az adott naphoz, hogy az aznapi maximumomat szeretném kihozni, és mindig arra törekedtem, hogy tényleg minden egyes edzésen a maximumomat nyújtsam és átlépjem önmagamat, ne legyen olyan edzés, amit esetleg mentálisan kiveszek pihenésre, és azt gondolom, hogy ez tényleg a versenyen is megmutatkozott. Alapvetően a Valenciai Európa-bajnokság és az Open Európa-bajnokság után már abszolút volt bennem egy elégedetlenség és egy siker utáni vágy, hiszen végig úgy éreztem, hogy az edzésmunkát jól elvégeztem, és már nagyon-nagyon szerettem volna ezt eredményre váltani. Így én abszolút úgy érkeztem Belgiumba, hogy én határozottan ki fogok jutni a világbajnokságra, és nem tudom, azt hiszem, hogy ezt így eldöntöttem fejben, és az első nap után már egy hatalmas bizonyosság volt bennem, hogy én ezt a versenyt meg fogom nyerni, és igazából a mérkőzések előtt is csak erre tudtam gondolni, tehát ilyen automatikus negatív gondolataim nem voltak, illetve ha talán eszembe is jutott valami ilyesmi, ami tényleg nagyon ritkán volt, azt egyből egy pozitív gondolattal felül tudtam írni, és azt gondolom, hogy a figyelmi fókuszom is nagyon jó volt most ezen a versenyen, mert amikor a tatamin voltam, szerencsére semmilyen gondolat nem jutott az eszembe, azt gondolom, hogy nekem inkább ez az optimális, hanem tényleg a feladatomra tudtam koncentrálni, úgy éreztem, hogy jól teljesítek, úgy éreztem, hogy végig meg tudom csinálni, és élvezem ezt a folyamatot, úgyhogy mondhatni egy abszolút flowban voltam, illetve inkább nem gondolat, hanem érzés volt bennem, de csak egy olyan érzés, hogy nekem le kell győznöm ezt az ellenfelemet, és a feladatra koncentráltam, hogy hogyan fogom őt legyőzni.
És hát a győztes küzdelmek után ugye abszolút egy ilyen pozitív érzésünk van szerintem mindenkinek, amikor lejövünk a tatamiról. Úgyhogy szerintem én ezt át tudtam vinni mindig a következő küzdelemre, viszont nem voltam olyan eufórikus állapotban, hogy ez elvigye a koncentrációmat és a figyelmemet. Úgyhogy abszolút szerintem ezt is kordában tudtam tartani, és mindig csak a következő lépésre figyelni. Úgyhogy én szerintem a negatív gondolatok kiiktatásában fejlődtem az utóbbi időben. Úgyhogy azt gondolom, hogy ez a mentális és fizikális fejlődés összessége hozta meg ezt az eredményt, aminek nagyon örülök. Mindezek mellett hatalmas megtiszteltetésként élem meg, hogy kijutottam a világbajnokságra, hiszen a nemzeti öntudat mindig is nagyon fontos volt számomra, így külön örömmel tölt el, hogy képviselni tudom majd Magyarországot, a magyar válogatottat, a Victory Klubot és a szülővárosomat, Nagykőröst is. Ez egy nagyon összetett kérdés, hiszen attól, hogy valaki jó eredményt ér el, nem biztos, hogy a teljesítménye is jó egy adott versenyen, és nyilvánvalóan ez fordítva is igaz. Szerintem az évben nekem például az Open Európa bajnokság ez egy olyan verseny volt, ahol nagyon-nagyon jó volt a teljesítményem, sajnos ezt eredményre nem tudtam váltani. De például volt egy másik verseny, a szegedi verseny, ahol pedig jó eredményt értem el, de úgy éreztem, hogy a teljesítményem az nem volt maximális. És hát 5 dolog szerintem nagyon kevés lenne, hogy elmondjam, hogy mi kell ahhoz, hogy valaki jól teljesítsen, és jó eredményt is érjen el, de azért megpróbálom. Hát az első az nyilvánvalóan a fizikális felkészültség. Edzés nélkül nem lehet jól teljesíteni, jó eredményt elérni, úgyhogy ez nyilvánvalóan nagyon fontos. A másik pedig az önmagunkba vetett hit, hiszen hogyha te nem hiszed el magadról, hogy képes vagy rá, akkor ki fogja elhinni. A harmadik pedig, ami azt gondolom, hogy nekem különösen fontos, az pedig a csapatban és az edzőben való bizalom, hiszen hogyha egy csapatként gondolunk önmagunkra, akkor a tatamin sem érezzük magunkat egyedül, és nagyon jó azt érezni, hogy a háttérben van olyan, aki meg tud minket tartani, tud minket támogatni. A negyedik dolog, az pedig azt gondolom, hogy az a képesség, hogy az adott pillanatban a fizikális és a mentális oldalt abban a 3 percben, 9 percben összpontosítani tudjuk. Ugye azt gondolom, hogy ezt a képességet figyelmi fókusznak nevezném el, illetve az 5., ami még nagyon-nagyon fontos szerintem, az az állhatatosságnak a képessége, hogy mindig úgy döntsünk, hogy tovább lépünk az adott nehézségen, és sose azt válasszuk, hogy eltörünk és mentálisan feladjuk a harcot, hanem mindig a nehezebb utat válasszuk, hogy tovább fogunk menni. Erre a kérdésre még nem tudok 100%-osan válaszolni. Sihán biztosan tudna már, de azért nekem is vannak elképzeléseim, hogy mit szeretnék máshogy csinálni a világbajnokságon. Azt gondolom, hogy egy frekvenciafokozás biztosan benne lesz az edzésprogramomban, illetve szerintem erőálló képességi oldalról is kicsit még fejleszteni kell a bunyómat. Arra készülök mindenképpen, hogy ez a világbajnokság egy nagyon-nagyon nehéz verseny lesz. Elképzelhető, hogy már az első körben egy nagy favorittal leszek összesorsolva, úgyhogy mindenképpen erre számítok, és ez szerint készülök. Egyébként hasonló bunyókat szeretnék csinálni, mint itt Belgiumban, vagy az Open Európa bajnokságon. Egy nagyon mozgékony, erőálló képességi, magas frekvenciás bunyót, amiben azért 1-2 technikát szeretnék becsempészni. Kezdő versenyzőknek mindenképpen azt ajánlanám, hogy edzetek minél többet, hiszen kezdőként rengeteget tudtok fejlődni. Ne féljetek tanácsokat kérni az idősebb versenyzőktől vagy az edzőitektől, hiszen ők azok, akik tényleg a ti sikereteket akarják. Illetve, hogyha nem úgy jön össze egy verseny, esetleg utánpótlás kategóriában nem vagytok annyira eredményesek, egyáltalán ne keseredjetek el, hiszen hogyha szívvel, lélekkel beleteszitek azt, amitek van ebbe a sportba, és tényleg szeretitek, akkor meg lesz az eredménye. Hogyha nem is egy éremformájában, de biztos vagyok benne, hogy másmilyen módon rengeteget fogtok tudni kapni ettől a sporttól. És ami még szerintem nagyon fontos, hogy egyáltalán nem baj, hogyha nem vagytok tehetségesek, nem születtek egy zseninek a karatéban, hiszen egy idő után tényleg a szorgalom lesz az, ami eredményessé és nagyjá tehet titeket a karatéban. Úgyhogy hajrá! A Victory Club kiemelt támogatója a DSV Solutions Hungary Kft., a raktárlogisztika szakértője.